Sziasztok! Köszöntelek titeket a mai videómban. Ma egy Fine Art portré sorozatot láthattok tőlünk. Ez itt a helységünk. Szeretnénk nektek megmutatni azt, hogy nem fontos egy drága stúdiót bérelni ahhoz, hogy jó fotókat tudjatok készíteni. Több szettet láthattok ma, illetve a párom is el fog mondani nektek pár fotós, technikai információt, úgyhogy fotósok maradjatok, kérlek ti is. Tanuljatok, vagy kritizáljatok! Egy ismerősünknél vagyunk, és két lámpát fogunk használni, mint ahogy láthatjátok, de itt is van fotós, úgyhogy ő majd elmondja nektek, hogy mit is fogunk használni most. Először is sziasztok! Szeretném azzal kezdeni, milyen objektívt fogok használni. Ez egy 85 mm-es Samyang, 1.4-es, ezzel fogunk fotózni 1.4-en, minél tágabb rekesszel, minél elmossuk a csúcs-szuper kínai 1500 forintos hátterünket. Igazából eBay-re lett rendelve, semmi extrát nem kell róla tudni, vászon lefestették, a nap kiszívja, egy hónap alatt nem lesz színe, úgyhogy ezt zárt térben kell használni. Emellett a Microsoft-tól kaptunk kölcsön egy Godox FW 150-es LED lámpát, ami 5600 kelvines, és a teljesítménye mellett tud még villanni is, plusz 2 fényerőnyire. Élfénynek én szeretném leválasztani a modellt a háttérről egy kicsit, hogy ne legyen sötétbe bebukva. Ehhez egy 2004-ben gyártott Valimax 22-szer felújított, a Microsoft által felújított vakut fogjuk használni, de nem a vaku felét, hanem csak a beállító izzót igazából. Egy stripbox-szal, az is mélysejtrács, a főfényünkön is egy mélysejtrács található. Ennek az a szerepe igazából, hogy a rengeteg szórt fényt, amit maga a softboxok adnak, azt lefogjuk, mert a kicsi helység miatt, ha körbenéztek, hogyha körbe tudtok nézni, akkor fehér falak vannak körbe, és ez a reflektált fény, ez annyira visszavilágosítaná a Fine Art portrénak a jellegzetességét, hogy nem bírnánk igazából a Fine Art portrét használni, ezért is van mellettem ez a nagyon szép, kedves kis derítőlap, ami most jelen pillanatban árnyékolónak használ, egy nagyon csúcs-szuper, elég mostanában magas technikával fejlesztett cég fogja kitámasztani ezt a derítőlapot. Valójában egy ilyen kis helyiségben annyi reflektált fény érkezik a softboxokból, hogy alapjáraton mindegyik softboxra ráteszünk egy mélysejtrácsot, és nagyon fontos, hogy milyen közel helyezzük a modellt, és a modellt a háttérhez viszonyítva. Ha túl messze van minden, akkor a reflektált fényekből az árnyékok teljesen el fognak veszni. Akár van mélysejt, akár nincs mélysejt. Ezért a modell elég közel lesz a lámpához, körülbelül igazából 1 méterre, és 1,5 méterre a háttértől. Legalábbis ez az elképzelés, aztán meglátjuk, hogy az első képkocka hogy fog sikerülni. Ha nem, akkor ezen változtatunk, de az én véleményem, hogy körülbelül így jó lesz. Úgyhogy meg is kérem a Dorinát, hogy fáradjon ide, hozza a hokedliét, a magasan fejlesztett hokedli párját táma nélkül.
légy szíves. Fontos, egyébként láttátok, hogy leültem fotózáshoz, meg lehetne csinálni állva is. Természetesen kicsit nehézkes lenne. Nagyon sokan azt hiszik, hogy meg tudják tartani az 1.50, az 1.60-adat, de azért nehéz 1.4 éles képet csinálni úgy, hogy 1.60-addal, 1.50-eddel fotózunk. Villanófényünk sincsen, ugye a villanófény az elég gyorsan villan el, ezért megmerevíti a képet, így viszont ez most az állandó fény miatt ez nem lehetséges, ezért fontos, hogy azért a gépünk stabil legyen. Az állandó fény azért jó még, mert simán szemre be tudom állítani, hogy melyik fényt mennyire állítsam föl, és már szabad szemmel látom azt, hogy ilyen képet fogok készíteni. Dorinak kezébe adtam ezt a TrueStreamer kártyát, ilyet találtok a Microsoftnál, nekem is onnan van. Ez azért jó, mert a színek teljesen kalibráltak, és ezzel fogom beállítani a fehér egyensúlyt, mert azért kétfajta izzónk van, az egyik az egy kínai, nem is tudom milyen boltba vásárolt ledes izzó, ez meg egy speckó ledes izzó, úgyhogy össze kell hangolni, hogy aránylag teljesen jó színeket kapjunk. Ezt lefotózom, van hozzá egy program. Itt lehet látni egy ember figurát, hogyha betöltitek a Lightroom-ba, vagy a Camera Raw-ba, vagy a Capture One-ba, akkor ezen lehet állítani a fehér egyensúlyt, hogy hidegebb vagy melegebb legyen az emberi bőrnek a színe. Ez a skála azért van, eznek a természetfotósoknak ugyanaz az opció. Itt lehet látni a kontrasztarányt, itt a színeket, és ezzel az alsó fogja a program betölteni, és az alapján fogja a profilt elkészíteni nekem. Már végeztünk is. Az egész fotózás körülbelül 30-40 perc alatt megvolt. Remélem tetszettek a képek, amiket készítettünk. Iratkozzatok fel sokan a csatornára, és kommenteljetek kérlek titeket, azt is, ha tetszett, és azt is, ha nem tetszett. És nem sokára jön a következő videó. Sziasztok! Sziasztok!